Sziasztok srácok! Ebben a videóban megmutatom a bázisomat az Xboxról, mert ugye mondtam, hogy nem fogjátok látni, de a végén meg eldöntöttem, hogy hát felveszek és fellépek, és megmutatom nektek, mert most van egy teljes második színű Lucky blokkom, admin, és akkor kinyitjuk a videóban, és végre bekapcsoltam a chatet, és a másik videóból nem azt a személyt fogom kisorsolni, mert az már nincs meg, hogy abban a videóban eladták, vagy én eladtam, már nem emlékszek pontosan, de egy Lost Runner-Lost radioaktívot fogok a kommentelők között kisorsolni közben. Itt legyen a Giraffe jelezte, de nekem már olyan nem kell, hisz nekem már csak szikretek kellenek, még abból sem mind, szóval ezt elengedjük. És nagyon-nagyon most a legjobb ajánlatom jelenleg a Los Mobilis, csak kicsit sokig tölt, bocsássatok meg, mert töltön is vagyok, nem is annyira jó van át, meg ugye fent vagyok nagy, mondtamról is, és biztos lassú. És megmutatom milyen, hogy hányra bírtes vagyok, kicsit lejjebb passzom a hangot. És ugye itt van a második színű blosszok, és itt vagyok, van egy pár ilyen, hát hogy is mondjam, meg bocsi a laggért, van ugye Bannerhammer, Banhammer, Flying Carpet, meg Black Hole Slap és Laser Gun. Akkor szerintem gyertek fel, vagyis a nézzük meg itt az első emeletet az Xbox-osomról van. Ezt ott fogom közöttetek kisorsolni. Ez az Xbox-os akuntom, már stillelni tudom. Tototo Sahur is van, azokat már nem fogom kisorsolni. Van ez a Tung Tung Sahur, Giftini, Spiderini, Pirulita, Bicicleteira, Gold. Azt még a még most a Brera Traderből csináltam. Van ez az Extreme Tralala Radioaktív, ezt inkább nem sorsolom, mert ez kevesebbet termel. Guairo Digitale, ez Gold, ez kell, ez majd szerintem a Vanex meg a Gas 666-hez megcsinálni. Van ez a Kadramat and Pakramamat, ebből kettőt csináltam meg ez a Pakramamat Rebirth, és megvan olyan kettőszörös money ezen az akunton, meg ezek a VIP, és felül, na hát erről beszéltem erről a sorról, nagyon durva. De fent vannak a legjobbak. Ezt szerintem el fogom trédelni a barátommal egy Tung Tung Sahurra Rainbow-ra. Ez Guairo Digital 5,5 millió 2 mutációval. Los Chigleter, ez 7 millió 1 mutációval. 2 Los Combi 15 millió per szek, 0 mutáció. És ez a legjobban. Los Mobilis Secret 22 millió másodpercenként. Ezt még a Witchfield-ból sikerült, hogy kijöjjön. Na de amiért fel is vettem a videót, akkor jöjjünk is ide Xbox-ról. Gyorsan felrepülök. Itt van ez a csodálatos akunt. Na, akkor nyithatjuk is itt az első Lucky blokkot. Nézzük, valami jót adjon. Los Tipitopitacos. Az nekem nem kell. Admin Lucky block. Így elméletileg meg lehet nézni, hogy mit nyitottam. Black Hole Gold. Hát az egy komplex secret. Ez egy jó secret. Vagyis hát na. Nem tudom kinek ilyen. Ja, hát ez így csalás. A Mythical. Fú, azt nagyon utálom. Második sorban már majd kiengedtetem magamat. Ezek a lapok. Azt nekem boxot is elméletileg. Nem tudom, hogy jól fog-e belőle jönni. Remélem. Jó. És lejön közben egy tralala. Az a láció. Nekem ilyen más srácok nem kell. Nézzük meg a Los Admin Lucky Blocks-ot.
Los kombinación, Los X7, Los Bombi. Nézzük akkor meg itt az admin lucky blokkot. Hát, ha valami jól jön. Los Bombi nő. Megint ezeket majd később eladom. Mondjuk, ameddig ez így nyílik. A Carlo. Azt is majd mindjárt eladom. Most ezt úgy fogom csinálni, mint ahogy szokták. Hogy így eladom, és akkor Los Bombinétos. Itt a legjobb nyitásunk. Ez a Black Hole Goat lett. És kérlek, iratkozzatok fel a csatornámra, mert még csak 11 feliratkozóm van. És már nagyon örülnék, hogyha legalább 100 meg lenne. Kérlek szépen, azért sorsolom ki ezt a radioaktív Lustralalitos-t. Mert nekem nagyon-nagyon kéne a feliratkozó, csak nagyon nehéz megszerezni. Na de várjuk meg ezt az eventet, 42 másodperc, és megyünk is fel, akkor megnézni, hogy mi lesz. Csak nagyon laggolok. Ja, tényleg nem engedem. Hát, de hülye vagyok. 17 másodperc múlva lesz az event. Gyorsan felengedem magamat. Most már mehetünk. A harmadik emeleten tudom, hogy még egyszer mutatom. Látható egy Guairo Digital. Tehát ha függet Trisztán azt megveszem indexbe. Ó, még hozzá gold, és akkor az nekem nagyon kell. 4 perc múlva a következő event. És majd mindjárt el is adjuk. Megyek is vissza fel hozzátok, srácok. Ugye itt már láthatunk egy Los Chicleteira-t, utána pedig 2 Los Combinaciones-t. És ezek azért ritkák ezek a Los Combinaciones-ok. És akinek van valami, amit el akar trédelni, akkor azt nyugodtan trédelem, csak az én szeromon, mert srácok félek, hogy beszkemmeltek. Na hát ennyi is lett volna szerintem ez a videó, de kérlek, iratkozzatok fel a YouTube csatornámra, mert nagyon kellene ez a feliratkozás, és ha tetszett a videó, lájkoljátok be és iratkozzatok fel a YouTube csatornámra. Na, sziasztok!